Mennél jobban fölemeli, annál jobban beleveri. Húzd meg jó, nyom meg jó, hadról fogjon a karó. Túl a Dunán megy egy kocsi, apád előtt bőg egy csacsi. Húzd meg jó, gyerünk nyom emberek, meg jó, gyerünk gyorsan a karó. 2 éve építjük már ezt a nyomorú kastélyt. Mennél jobban felemeli, annál jobban beleveri. Húzd meg jó, nyom meg jó, hadról fogjon a karó. Gyorsabb tempót kérek. Igen is. Elment apám Szilvát lopni, elfelejtett zsákot vinni. Húzd meg jó, nyom meg jó, hadról fogjon a karó. Mennél jobban felemeli, annál jobban beleveri. Húzd meg jó, nyom meg jó, hadról fogjon a karó. Galiba, nézd, itthon vagyunk. Nézd, ott lent van Döbrög. Hátod, Uramisten, ott a falum, itt a hazám. Hazaértem 10 év után. Na hát, csak nem fogad magad elbőgni. Please, kérlek. Ugyan, Galiba. Cudálkozom rajtad, Matthias. Feletté cudálkozom. Te, aki láttad Párizt, Londont, Rómát, te bőgöd el magad egy koszos falu láttál? Már álljad szori nekem. De micsoda koszos vidék ez, faj? Micsoda sár, te, micsoda fű. Tő, Istenem, Párizs, a Luxemburg kert. Galiba, Luxemburg kert, már mondtam. Milyen franciás füvet legeltem ott, amíg te a sorbanra jártál, doktorátus. Nem sorban, hanem szorban. Akkor legyen szorban, szilbuplé, kérlek. De akkor miért hagytuk ott? Miért jöttünk ebbe a sávfészekbe? Ilyen emberek, ilyen libák közé. Alig léptük át a magyar határt, mikor megláttuk egy gúnárt. Köszönök neki illőképpen. How do you do, mister? Mondom. Mire a vastaba körülnél? Hol a hajdú, kérdezi? Hát, ezek még ingliszül se tudnak. Please, kérlek. Galiba, hagyd már abba a morgolódást. Inkább találjuk ki, hogyan juthatunk be Döbrögbe. Tö, micsoda táj. Düledező házak, poros utak. Sehol egy tóver, sehol egy pírtai ferdetorony. Dehogy nincs. Oda néz. Döbrögi kastélya felé. Micsoda ferdetorony. Egyre ferdébb. Oda néz. Összegyűlt. Zákszom. Ez nekik ferdetorony. Amíg azt el tudnak építeni. Galiba. Mi van? Megvan. Micsoda? A tervem. Hogy miképp juthatok be a kastélyba. Segíts! Keressük meg az itáliai ruhámat, amelyben a bolognai egyetemre jártam. Mamma mia! Megyünk vissza Bolognába! Éjjjj! Ispán! Ispán! Te hatökör! Nyársra húzatlak, ha nem szedsz ki azonnal ez alól a gerenda alól. Jaj! Most elsőn meg! Méltóságot nem bírom kiszedni! Mert itt fekszem a gerenda és méltóságot alatt. Segítség! Segítség? Jós, munkavezető! Mit állsz ott, te barom? Miért nem veszitek le rólunk a gerendát? Mit? Gerendát? Ja, a gerendát. Na, emberek, akkor fogjuk meg és szedjük le a gerendát a méltóságos Döbrögi úr fejéről. Három, és... Tessék parancsolni, méltóságos urak. Jaj, a fejem. Jaj, látom. Ispán! Te büdös kazember. Hát ilyen tornyot építesz nekem, amelyik minden hónapban összedül. A nyakamat töröd. Munkavezető. Te büdös gazember. Hát ilyen tornyot építesz nekünk, a méltóságos úr nyakát töröd. Méltóságos uraim, kegyelmezzenek szegény fejemnek. Én mondtam, hogy ide építőmester kellene. A méltóságos Döbrögi úr akkora tornyot kíván, ahonnan vármegyéje összes faluját és az összes falu összes házának összes ablakán is belát. Úgy van. Méltóságos uram, ekkora hatalmas toronyhoz számítás kell. Matematika, fizika. Én nem tudom kiszámítani, mikor nem dől el a torony. Ha lenne építőmester, az tudná, akkor nem dőlne el. Ispán, igen. Építőmestert ide. Honnan? Hogy az onnan?
Na, itt nekem, mint a birka, nem eredj. Szedd a nyakadba a lábad. És akár a világ végéről is, te azonnal teremts elő egy építőmestert. Ah, buongiorno, signores, signoras, buongiorno, sok-sok buongiorno. Ez meg miféle szerzet ez a fura alak? Állj! Ki vagy? Adios, amigos, bátyos, te vagyos, uraságos, döbrögios? Nem ő vagyos, én vagyos, döbrögi. Ki ez van szerencsém? Örülni osz a szerencsének. Én lenni, amigos, italiano, fundamento, maestro. Aha, italiano, ispán? Igen. Mi a fene az az italiano? Azt hiszem, azt jelenti, hogy ez az úr angélus. Angélus? Adj Isten, mister, mi újság Párizsországban? Én lenni fundamento, építeni házakat nagyot, grandioso. Grandioso? Értem már. Hiszen akkor ez építész. Építész? Hiszen ez nagyszerű. Barátocskám, téged az ég küldött hozzám. Éppen most építetek egy hatalmas tornyot.